Mondjad, hogy hello. Ide nézzél, Benji. Mondjad, hogy hello. Hello. Én Én vagyok vagyok. Benji, Benji. és És szeretek szeretek motorozni. motorozni. Benji, szeretsz motorozni? Egyet. És most mit csinálunk? Itt. És hova megyünk? Motorra. Igen, beindítod? Igen. Benjiek. Várjál. Gyere, kicsit. Igen. Elveszem. Kicsim ezt. Várjál. Benji, hány éves vagy? Micsoda? Várj, nem hallotta apa. Hány éves vagy? 2-4. Jó van. Hol van a gáz? Mutasd meg. És hol a fék? Ott. A fék hol van? Itt. És hol a kuplung? Után. És hogy mondjad azt, hogy kuplung? Jó. Hogy hol kell beindítani a motort? Oké, várj, apa elfordítja a kulcsot, mert ez nehéz, jó? Még egyszer. Húzzál gázt! Erősen! Hangos, Benji? Igen? De ugye nem baj. Hogy kell fékezni? Az gáz. Fékezni, hogy kell? Hogy szoktál fékezni? Azt mutasd meg. Úgy, igen, ügyes vagy, jó van. Húzzad a gáz neki nyugodtan, húzzad. Erősen, húzzad, erősen. Nehéz? Oké, visszaengedheted. Jó van. Kapcsold ki. Nem tudod. Pirossal. Kulcsot is. Segítsek? Várjál, segítek, jó? Segít apa, jó? Majd Benji, hogy nagy. Benji, ide mondjad nekem. Nagy. Leszek. Le. Nyomlak. Titeket. Vagy dokom. Na, köszönjél ide a telefonba. Nézd csak, ide köszönj, hogy hello. Hello.